Te jössz, Stefan. Haláli, nem? Az. Ti is fújtatok tojást kicsikorotokban? Én? Igen. Húsvétkor 40 tojást is kifújtunk. Jól kipirultunk, vörös lett a fejünk. Nagyon mókás volt. És házi állatotok volt gyerekkorotokban? Maradjunk inkább a tojásnál. Jó, te jössz, Torkild. Nincs kedvem. Mindenki más megtette. Ha nem akarja, hagyjuk. Na jó, fújjok egyet. Nem jön semmi, Torkild. Nem jól fúj a Torkild. Torkild, nem jól fújod. Torkild, azt se tudod, hogy kell. Hadd próbálkozzon. De hogy lehet valaki ennyire béna? Torkild, engedd. Na, engedd, add ide, hadd mutassam meg. Henny, hagyd őt! Várj, Stefan, Torkild, mi lenne, ha... Fogd be a pofát, te ribanc! Felejtsd el, Torkild, ez záptojás volt. Én... Stefan, vidd innét, jó? Gyere, szívem. Gyere. Mi történt? Menjünk. Nézd csak, lepereg a héja. Nem te tehetsz róla, Torkild. Igen, biztos beteg volt a tyúk. Igen. Tényleg furcsán néz ki a héja. Ja, felejtsük is el. Ah.